A Constellations a megfigyelés, a téri tájékozódás és a gyorsaság játéka. Előkészületként minden játékos vegyen maga elé egy játéktáblát és egy kártyaszettet. A játékban háromféle nehézségi szint áll a rendelkezésetekre, könnyű játék esetén vegyetek magatok elé 4 kártyát. Dobjatok a kockával középre, majd a dobó mondja be hangosan a 3 szín nevét. Ezután a játékosok megpróbálják minél gyorsabban a táblájukra helyezni a kártyákat úgy, hogy a kis ablakokon a kidobott színű bolygókat lehessen látni kizárólag. A kártyák bármelyik oldalukkal felfelé lehelyezhetőek, vízszintesen és függőlegesen is. Lelóghatnak a tábláról is, egymásra is pakolhatjátok őket, és mindenképpen úgy kell lehelyezni őket, hogy mindhárom bolygó jól látható legyen. Amikor egy játékos kész van, azt kell kiáltania, hogy együttállás. Ekkor a kör véget ér, és a játékosok már nem változtathatnak a kártyáik helyzetén. Ezután a játékosok megvizsgálják egyenként a galaxisokat, és pontoznak. A harmadik kör végén az a játékos nyeri a játékot, aki a legtöbb pontot gyűjtötte össze. Döntetlen esetében a játékosok játszhatnak még egy kört.